és uraim, kedves vendégek! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a magam és a kollégáim nevében, a Szilágycsomói Báthori István magyar tannyelvű általános iskola és a Pruszkóla Báthori Egyesület immár 4. jótékonysági bálján. Örvendek, hogy ilyen sokan megtiszteltek a jelenlétükkel, hogy ilyen sokan fontosnak tartják iskolánkat és gyermekeink jövőjét. Most pedig átadom a szót iskolánk igazgatójának, Vida Annának. Tisztelt vendégek, kedves barátaim! Így délutó végén, régen is, ma is az emberek mulatságokat rendeznek. Divat ez manapság. Lehet a bál sokféle, de mi egy nemes célért rendeztük ezt az összejövetelt. A mi célunk, iskolánk, a Báthori István magyar tannyelvű általános iskola számára anyagi alapot gyűjteni, de nem csak ez az ok, amiért immár a 4. éve összegyűltünk, hanem azért is, mert kicsiny közösségünk ilyenkor találkozik, beszélget és együtt múlat. Ennek a közösségépítő szerepe van, ami nekünk nagyon lényeges, mert az iskolánk azért jött létre, mert akartuk. Létrehoztuk, szellemiséget alakítottunk az ódon falak között. Ehhez sok lelkes ember járult hozzá, úgy erkölcsileg, mint anyagilag. Az első 2 év báli jövedelmét javításra használtuk fel. A tavaly összegyűlt pénzből hangosítórendszert vásároltunk. Az idei bál jövedelmét az udvar és zöldövezet kialakítására szeretnénk fordítani. Az idei bálunk fővédnöke a ZRT Készenlét képviselője. A tavalyi év folyamán az ő munkájuk során alakult ki egy gyönyörű szép információs rendszer az iskolánkban, ahol úgy a gyerekek, mint a tanárok nagyon szeretnek tevékenykedni. Ennek a munkálatnak a során ismertük meg azokat a lelkes embereket, akik ma is eljöttek, hogy velünk múlassanak, anyagilag támogassanak minket. Később fiataljaink tombolát fognak árulni. A tombola ajándékokat és a licitre szánt tárgyakat adományba kaptuk magánszemélyektől és cégektől. A tombola jegy ára és a liciten befolyt összeg lényegében a bál nyeressége. Szponzoraink besegítettek a bál szervezési költségeibe. Én és a szervező nevében nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljött, megtisztelt minket, és kívánom, hogy érezzék jól magukat. És most felkérem Fodor László urat, a Készenlét ZRT képviselőjét, hogy szóljon hozzánk néhány szót. Tisztelt Hölgyeim, tisztelt Uraim, kedves vendégek! Én azt mondom, elsősorban köszönettel tartozunk a Készenlét ZRT nevében, hogy részt vehetünk és meghívást kaptunk erre a rendezvényre, és nagy örömünkre szolgál, hogy egy kicsit hozzájárulhattunk ennek a rendezvénynek talán a sikeréhez. Most már úgy néz ki, hogy ez hagyomány lesz, a továbbiakban is szeretnénk önökkel, veletek együttműködni. Bocsánat a tegeződésért, de nagyon sok barátunk van már itt, és én azt gondolom, hogy ennek az estének is eredményeképpen még több barátunk lesz ezen a vidéken, és közösen nagyon sok mindent meg tudunk oldani. A magyar barátaim, akivel egy asztaltárságban ülök, az ő nevükben is szólna ez a köszönet.
és üdvözlés, és remélem, hogy mindenki jól fogja magát érezni. Még egyszer köszönjük szépen a meghívást, és nagyon jó szórakozást és estét kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen! Hölgyeim és uraim! Elérkeztünk az est fénypontjához. Köszöntjük körünkbe sztár vendégünket, Kovács Katit! Tapsoljuk meg! Hurrá! Kovács Kati! Sok szeretettel köszöntöm
Köszöntök mindenkit, jó napot kívánok, szervusztok, Kovács vagyok. Kedves vendégeink, nem tudom, látják, így szoktam a férfiakat ugráltatni. Ha már másképp nem megy, legalább a munkában ugrálnak körülöttem. Nagyon szépen köszönjük. Szeretném megköszönni a meghívást, nagyon kedvesek minket, a Gabika, a Tipike, mindenki azzal fogadott, mit szeretnénk enni, inni. Minden kívánságunk teljesült. Most már csak azt szeretném kérni, hogy mindenki szokjon le a dohányzásról. Legalábbis amíg a műsor tart, hogy reggel 4-ig. Nagyon szépen köszönöm. Engedelmükkel énekelnék mindenfélét, ami eszembe jut. Most kéne abba hagyni, ezzel kezdeném. Azt szeretném kérdezni, hogy ki az illem, hogy itt táncoljanak, vagy szabad? Ki beszél magyarul? Akkor azt szeretném mondani, hogy ha szeretnének táncolni, mozogni egy kicsit a főétel előtt, akkor sok szeretettel várunk mindenkit. Nyugodtan jöjjenek közelebb, és nézzék meg, hogy koromhoz képest milyen helyes vagyok. Ez persze csak poén volt. Azt szoktam mondani, hogy most voltam 30 éves, de ha nem sietek, akkor már nem tudom hány éves vagyok, annyit hazudok. Nagyon oda kell figyelni magamra. A kedves kollégám kísér engem, aki nagyon sok szép dalomnak a zeneszerzője, majd később bemutatom őt is. Egyelőre az biztos, hogy Add már Uram az eső című dalát ma nem énekeljük, de az, hogy nálad lenni újra jó lenne, ha legközelebb látok, már nem figyelnek rád, és sok-sok dalát azért szívesen elénekelném ma. Ha már szerepeltek a dalaival a fiatal tehetségek, Csináljuk a Fesztivál Társulat, a Krém, Csillag születik mindenféle műsorban, de ha már itt tartunk, hadd mutassam be rögtön az ország egyik legjobb zongoristát és egyik legsikeresebb zeneszerzőjét, Koncz Tibor. Köszönöm szépen! Jó szórakozást kívánok! Ez volt a piszkozat. Megkérhetném, vigyük el ezt a széket. Most kéne abba hagyni, elfutni, elrohanni. Érzem, hogy holnap már többé nem lehet. Most kéne összevezni, erőket összeszedni, kimondanunk azt, hogy én veled. Most kéne visszahozni, nem várni, nem habozni, és menni a józan ész után. Egy másik útra lépni, egyszer sem visszalépni, a búcsú még van egy pályatán. Boldog a vége, ennek úgy sem lesz, nálam százszor jobban értem el. Most kéne abba hagyni, elfutni, elrohanni. Érzem, hogy holnap már többé nem lehet. Maradni ösztelenség, aludni képtelenség. Nincs benne én, aki téged úgy szeret. Most kéne abba hagyni, elfutni, elrohanni. Érzem, hogy holnap már többé nem lehet. Most kéne összevenni, egyszer sem visszanézni, kimondanunk azt, hogy én veled. Boldog vége, ennek úgy sem lesz, nálam százszor jobban érdemel. Most kéne abba hagyni, elfutni, elrohanni. Érzem, hogy holnap már többé nem lehet. Maradni esztelenség, eltudni képtelenség. Nincs benne én, aki téged így szeret. Nincs benne én, aki téged így szeret. Akkor, ha megengedik, egy lassú dalt választottam, a Találkozás egy régi szerelemmel című számot, hogy aki szeretne itt előtt táncolni, ottan. Ez olyan típusú. Találkozás egy régi szerelemmel, nem tudni miért, de mindig megható. Idővel minden másképp lát az ember, de az, hogy szép volt, nem vitatható. Hiába nézem ellenséges szemmel a változást, mi rajta
az ember, miközben érzi, még sírni volna jó. Köszönöm szépen, egy kérdésem lenne. Múltkor voltam egy bálban, nem mondhatom meg hol, Hagyuránáson. És azt mondták a végén, annyira kár, hogy egy keringőt se énekelt. Na most megkérdezem, kell keringő, vagy nem kell? Most nem felejtettem. Akkor egy keringő következik. Én nem tudom, hogy kell táncolni, de énekelni jól esik. Nézni önöket, az is nagyon kényelmes, úgyhogy engem ne kérjen fel senki, mert biztos, hogy rátapostik véletlenül a lábára, és az olyan fájdalmas lenne. Köszönöm szépen. Egy-két. Van az élet, ezt mondták már nékem sokan. Az élet és mindennek nagy ára van. Van az élet, de végül is jó velem. Van az élet, elküldött téged nekem. Most megállnak végünkön. Szép ez az élet, mert elhozott téged nekem. Van az élet, de végül is jót tett velem. Mindig veled, szívem boldog, mert álmod talál. Mindig veled, minden reményem valóra vár. Mindig veled, együtt élünk a szivárvány végén. Varázsod volt, vagy egy mosoly csupán, hogy szerelmes lettem én. Mindig veled, la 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 la. Mindig veled, minden reményem valóra vár. Mindig veled, együtt élünk a szivárvány végén. Varázsod volt, vagy egy mosoly csupán, hogy szerelmes lettem én. Ave, mindig veled, minden reményem valóra vár. Mindig veled, együtt élünk a szivárvány végén. Varázsod volt, vagy egy mosoly csupán, szerelmes lettem én. Nagyon szépen köszönjük! Azért jövök néha hátra, mert úgy érzem, hogy hangos vagyok, de szóljanak rám, ha hangosan énekelek, jó? Ez is az én dalom volt, gyerekkoromban énekeltem utoljára. Nem hivatkozom a koromra. Nem, egyáltalán teljesen fölösleges, mert ki mennyinek lát. Múltkor odajött hozzám egy nagyon-nagyon jóképű, gyönyörű fiatal ember, és mondom, nőszámba vett, azt mondja, kezi csókolom, művésznő, már a nagymamámnak is ön volt a kedvence. Akkor innentől kezdve megállunk ezzel a dologgal. Köszönöm. Aztán szeretném megkérdezni a kedves kollégámat, Konsztivit, van nekünk a Kós Janival egy dalunk. Mit sajnálom, hogy nincs itt. A Kós Jani, mert ilyenkor mindig meg szokott ölelgetni, igen, tudom. És akkor megszorul minden bordám, nem kapok levegőt. Érdekes, hogy velem mer hülyéskedni, feleségével sosem merje, hogy miért, azt nem tudom. Ha csak nem azért, mert az asszony a parancsnok, ki tudja. Úgyhogy velem énekelte eredetileg azt a dalt, amit majd ezután szeretnék elénekelni, az a címe, hogy How do you do? Ha valaki szeretne a Kós Jani helyett énekelni, szabad?
Nem? Addig gondolkodjanak, van egy dal. Szólj rám, van felkeltett a reggel, de még aludtál. Boldog volt a szívem, de még álmodtál. Elhúztam a függönyt, táplázott a nap, majd megvakította a fénysugara. Szólj rám, a hangosan énekelek. Szólj rám, a hangosan énekelek. Kérdezem a lébe, végig az utcán, arcotokban nézek, csúszta néztek rá. Énekelve mennék, az utcán is lehetne, a nap is szeret engem, ilyennek szeret. Szólj rám, a hangosan énekelek. Szólj rám, a hangosan énekelek. Felvettem egy párszor, kedves lemezem, leültem a földre, s énekeltek el, és megjött az este, úgy, ahogy szokott, átfogottak sorban a kedves szomszédok. Szólj rám, a hangosan énekelek. Kórus. Szólj rám, a hangosan énekelek. Szólj rám, a hangosan énekelek, hangosan énekelek. Oh, szólj rám, a hangosan énekelek, hangosan énekelek. Oh, szólj rám. Szeret muzsikálni, látszik rajta. Az a dal következik, hogy mit remélsz. Legyen úgy, hogy egy gyors, egy lassú. Egy gyors, egy lassú. Jó így? Várjál egy kicsit. Jó lesz így, vagy nem lesz jó? Maga annyiszor le akar fotózni, megigazíthatom a gyönyörű fekete hajamat. Szegény, még jó, hogy digitális, le is lehet törni. Fénytől távol túl a város szélén, egy eldugott kis torta gyönyörű, hogy csendben ültem, álmodoztam sok-sok éjszakán, hogy útra gyerek álmom után. Mit remélsz, mit remélsz, mit remélsz? Mondd azt életettől, mégis mit remélsz? Talán minden, talán semmi, de a nőt a jóra néz. Többre mész, mégis nem lesz újra. A jó barátok régen összejárnak, s itt maradtam szinte elmondom. Most várom szépen búcsúzni, és könyvem talán, de mégis megyek álmom. Majd biztos szépen én magam, ki nem felejt sosem, de visszajönök, s elviszem egy nyári délután, és együtt megyünk álmaink után. Mit remélsz, mit remélsz, mit remélsz? Mondd azt életettől, mégis mit remélsz?
Kedves kollégám, Konsztibor és Schmidt Péter írtak egyszer egy dalt, az a címe, hogy Szilva Jóska régi rock'n'rollka. Egy olyan emberről szólt, aki sportoló volt korábban, aztán rádióriporterrel lépett elő, az a dal címe, hogy Rocktanóra. Ez egy ilyen tempós. Egy gyors jön, aztán jön egy lassú. Elfelejtettem ezt a duettet. Azt a duettet szeretném, amit a Kósonival énekeltünk. Képzeljék el, régen annyira nem volt szabad angolul beszélni, oroszul kötelező volt. És annyira nem volt szabad, hogy a Haldűrű címet nem adhatták meg annak, az volt az eredeti címe, hanem az volt a címe, hogy vagy pajtás. Ha meg bármit mondhatunk, néha bekapcsolom a heti hetesre, de olyanokat mondanak, hogy már más műsorban is igen. Fülünk szétál, igen, te. Egyszer mondtam, kell lesz, már nem tudom miért. Hát sejtettem én, hogy ez lesz, hogy sírok még ezért. Régen volt, azt tudom, mondtad, szeretlek, de kellett ez a kis szünet kettőnek. How do you do?
dal, szép vonózenekarban. Egy szép dal következik, ennek én írtam a szövegét pár évvel ezelőtt. Ez volt az első magyar változata, azóta annyian elénekelték, hogy a világon ez a legnépszerűbb dal. Magyarul nem biztos, hogy mindenki ismerte akkoriban, de egy biztos, hogy megelőzte a Beatles dalokat, és az a címe Time to Say Goodbye, illetve a másik címe az, hogy Conte Partiro. Ez nagyon lassú. Nem volt? Nem volt? Hogy kell rátáncolni, ezt nem tudom. Hogyan? Okay.
értem már a világban, hogy megtanultam azokon a nyelveken konferálni a dalokat, ahol voltam. Hiszik vagy nem hiszik, volt egy olyan város, ahol a Labas Vacaras, annyit jelent, hogy jó estét kívánok. És nem viccelek, nem. És nem bizonyít, hogy Labas Vacaras. Jó mondom? Ez annyit jelent, hogy jó estét kívánok. Ő oroszul is tudja a következő dalt konferálni, amit Kubánban úgy konferáltunk, hogy Quando yo te veo la próxima vez, no te atenderé. Nikos bátyám, figyeljen ide! Azt mondja oroszul, de szépen finoman. Если я тебя увижу, не обращай на тебя внимания. Kérlek kapcsolni, ennyi marad benne. És annyit kell, hogyha legközelebb látlak, itt a Konstibike, már nem figyelek rá. Mert a legidősebb rajongóm már elaludt, de fölkelt. Tiszteletemre fölébredt, úgyhogy oda mentem közel hozzá. Szerintem énekesnőt még így közelről nem látott. Az a dal következik, hogy te vagy a legjobb. Angolul szeretném énekelni Tina Turner dalát, ezt a Csillag Fületi című vetékenül kaptam ezt a dalt. Nagyon szépen énekelek angolul, körülbelül úgy, mint a Fekete Pákó magyarul. Tina Turner dal következik. When I need my heart to fire, you come to me, wild and wild.
még kívánságuk, hogy elbúcsúzhatok. Mi legyen? Indián nyár. Most rögtön? Azt se énekeltük el? Most melyik legyen? Ez vagy az? Ez is az is! Ez meg az! Ez is az is! Ja, azt jelenti, hogy rájtövérünk. Igen, mindent. Akkor ez az indián nyár. Soha rosszabb dolga ne legyen. Tudod, még sohasem voltam olyan boldog, mint akkor, az ünnepetben. Sétáltunk a folyóparton, és a hullámokat néztük. Ősz volt, de azért még sütött a nap. A fákon piros és sárga levelek nőttek. Az angolok ezt úgy hívják, indián nyár, de nekünk csak ősz volt. Egyszerűen ősz. Fehér ingeren megcsinálunk a fényben, és én emlékszem, pontosan emlékszem, hogy mit mondtam neked. Egy év telt el azóta. Egy század. Egy örökké valóság. Ma nagyon messze vagyok attól az őszi reggeltől. Ülök a folyóparton, és rád gondolok. Hol vagy most? Mit csinálsz? Eszedbe jutott-e még néha? Látod? Kijöttem. Egyedül nézem a nőt. Lefekszem a parti homokra, és emlékezem. Emlékszem a víz kékjére, a napsúlyra, és a boldogságról, amit elvesztettem. Egy örökké valóság telt el azóta. Egy század. Egy év. Abszolút hallása van. Eltaláltam megint, amit én énekeltem. Úgy jó hallása, igen. 1, 2, 3! I don't care, roll pop hot day. Egész napról lerozni.
a város és az este hideg. Tudom a csöndet, mind se tudom kinek szóljam. Mindenki valaki. A vessenetője támasztom a falat. Sok ezer srác van, mégis csak is szabadnak éren. Mindenki valaki. Rendben, nem ez a baj, belül van az űrzavar. Valahol ez a szerep is már az már. Megint pár nap az ördögén, de legalább valaki érteni. Ahol lassan átcsodol a zene, fene se tudja már, hogy milyen helyeken jártam. Mindenki valaki. Nincs, ami nincs, nem figyelek oda. Ha fogy a kedve, elviszem a haza a hajdan. Mindenki valaki. Így jó, nem ez a baj, belül van az űrzavar. Az ég marad, sehogyan sem lesz jó. Nincs út visszafelé, megint pár nap a földön, de legalább valaki érti. Édes kisfiam című dalom következik, búcsúzóul. Ezt találta ki. Ennél könnyebbet nem is mondhatod volna, nem is énekeltem az önömében. Tessék? Nagyon szépen köszönjük. Nehogy most lefotózom magukat, mert már nem úgy nézek ki, mint az előbb. Annál rosszul vagyok. Búcsúzom.
mosolyog rám, édes kisfiam. Nézem én, ahogy nézek rád, más lesz a föld, más lesz a világ. Sírod sosem kell, írsz majd boldogan, boldog leszel, édes kisfiam. Sírod sosem kell, írsz majd boldogan, boldog leszel, édes kisfiam. Azt írta, hogy elfutok, elmegyek? Akkor ebből is egy picit, abból is egy kicsit elfutok, elmegyek. Én meg kedvesen azt hittem, hogy hozok nekem egy fröccsöt, vagy valami. Vagy illatosított kemrét, most már minden. Ó, mondom, milyen kedves, hogy látja, hogy meleg van, de aztán láttam, hogy valami van rajta. Elfutok, elmegyek, igen. Kedves vendégünk kérte. Ez a kedvence? Mikrofont adja? Mindjárt meglátjuk. Elmegyek, elfogok, de többé nem találsz. Elmegyek, elfutok, lassan meg se látsz. Elfutok, elmegyek, ahol máskor is mennék. Jól tudom, nincs remény, most de már úgysem értenék. Gondolom, más helyen talán most is várhatnék. S úgy hiszem, lesz még hát, ahol boldogan lehetnék. És ha elmegyek, bár nem hiszem, semmi nem veszem. Eddig is csak azt csináltuk, mint mi jól. Elfutok, tőlem is boldogan élni a földön. Elfogyok, valaki, aki féltett a végtelen élőn. Elmegyek, de azt tudom, mindig én leszek az, aki sírok. Pont mikor úgy indul, egyszer hallom a hangot. Valahány dalom van, csak Győrt kíván. Győzt kíván. Lejátszol. Igen szépen. Adjak egy mikrofont? Mindig megkérdezem. Szeretném meg
aranyosok is még lelkesen elkísértem most pillanatokat. És akkor legyen még a Gabinak. Nem nyugszik. Amíg a régi házkör, de olyan nagyon kedvesen kérjen, természetesen. Le vagyok kenyerezve. Tessék, szükségünk van-e vízre? Nem, nagykorú vagyok. Vagy utána, a régi ház körül Nikos bátyám. Sok jó barát lassan kidől már a sorból. Öregszenek már a fák az udvaron. Szegény anyám haja lassan őszbe fordul. De míg a nap fiatalabb, nem lesz már ő sem. A régi ház körül öregszik minden. A kert, a fák, a fal, a bútorok. A régi ház körül nagy élet nincsen. Sokáig zörgedel az ablakon. A régi ház körül nagy élet nincsen. Sokáig zörgedel az ablakon. La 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 Szegény anyám szinte feldújna a konyhát. Előkerül minden kedves étel. S létezen az ő arcán a hálom. Mesél nekem színen kezem, rég jártam nálam. A régi ház körül éliget minden. A kert, a fák, a fal, a bútorok. Egy kisgyerekben emlékeimben. Egy kisgyerek már megint vagyok. Egy kisgyerekben emlékeimben. Egy kisgyerek már megint vagyok. La la az állomás megváltozott, mint az élet. A valahol búcsúcsúg mindenki. Szegény anyám most még mosolyogni próbál. Majd elmenő, s mint az eső, ömlik a könnyed. A régi ház körül öregszik minden. A kert, a fák, a fal, a bútorok. A régi ház körül nagy élet nincsen. Bezárja jól anyám az ablakot. A régi ház körül öregszik minden. S a gyors vonat megy tovább robog. Köszönjük szépen Kovács Kati és Kosz Tibor csodálatos show műsorát, tapsoljuk meg őket! You are simply the best! Kovács Kati és Kosz Tibor! Szia!
Fantasztikus! A legjobbak! Kovács Kati! Mert megérdemli Nagyon a Kati. köszönjük a kedvességeteket. Mi köszönjük, hogy eljöttetek és velünk voltatok ezen a csodálatos estén. Köszönjük szépen még egyszer, ahogy mondtam az előbb, még rengeteg dalom van, jövünk máskor is. Szervusztok, viszontlátásra mindenki kívánok. Várunk benneteket. Köszönjük szépen még egyszer, hogy itt voltatok. Kovács Kati, Konstibor, Nikos. Vissza! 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 Kiáltsátok! Egy kicsit kölcsön adtam a virágomat, hogy ne legyen olyan könnyű dolga, mert az anyáknak könnyű dolguk van. Órákor óta tartja a gyereket a kezében, most még a virágcsokor is. Nem irigyellek, nem irigyellek. Gabi, szeretem a kedves véget, merre van? Már én elfelejtettem. Egy dalt küldhetünk? Mit látsz a téren, ott áll kevélyen, talapzatán egy... Gabi, énekelsz? Tessék, de nem megy oda, mert összekered a mikrofonnal. Utolsó tánc. Köszönjük. Kovács Kati! Kati! A téren, ott áll kevélyen, talapzatán egy kőszobor, kezében ősze szorítsa íjját, mikor szól. Öreg harcos, ne veszítsd túl az íjadat,
pihenjük. Köszönjük szépen még egyszer, minden jót kívánunk. Reméljük találkozunk. Viszontlátásra. Várunk vissza benneteket. Köszönjük szépen még egyszer. Bravo! Kovács Kati, Konc Tibor. A legjobbak. Köszönjük szépen! És a szerelem, ha beindul, nincs megállás. Nem vár, elindul már. És a szerelem valahol, nincs kiszállás. Amerre jár, nagyzal csinál, néha csiga Istenesen jár. De is leszáll, megjelve látsz, bármilyen ismeretlen arcod látsz, jó legyen látsz.
számú Ivaros Jöcsi bácsinak szól, mert egész este kérte tőlem ezt a rendes sikerzenét.